Sok szeretettel köszöntök mindenkit, ez a QFD Group legújabb podcastje. A mai alkalommal a cégek mumusáról, az FMEA-ról fogunk beszélgetni meghívott szakértőinkkel. Kezdjük is el! Welcome to the QFD Group podcast, your go-to source for the latest updates and insights in the automotive industry. Your competence is our mission. Akkor, ahogy említettem, a mai beszélgetésünknek a témája az FMEA lesz. Meghívott szakértőink, tanácsadóink, oktatóink, Nagy Tivadar és Boronyák László. Köszönöm, hogy eljöttetek. Köszönöm. FMEA. Kezdjük az alapoktól. Mi az FMEA? Miről szól? Ugye egy pár mondatban, ha valaki össze tudná nekem foglalni, azok kedvéért, akik nincsenek benne ebben a napi rutinban. Alapvetően az FMEA egy kockázatelemzési módszer. Egy csapatorientált, szisztematikus kockázatelemzési módszer. Arra vagyunk kíváncsiak, hogy az adott célterületen, ez lehet akár egy termék, akár egy folyamat, milyen kockázatok merülhetnek fel. Nagyon röviden erről szól. Tehát hozzátenném, hogy elég régi módszertan, és egy katonai szabványból indult el, és az autóiparban igazából a QS 9000-rel került be 94-es évben, és azóta tényleg nagyon sok cég kicsit killódik vele, pedig egy igazán jó proaktív módszer. Ha jól használjuk, és ha használjuk, ugye? Hát használják, mert általában kötelező, a jól az nem mindig sikerül. Milyen fejlődési stációi voltak ennek, ha ezt egyáltalán így lehet mondani? Hogy honnan indult, gondolom valami elég egyszerű lehetett, ugye most a legfrissebb, tehát akkor máshogy fogalmazok, a mai FMEA-k mennyiben mások, mint a 20-25 évvel ezelőttiek? Hát mondanám azt, hogy talán néha rosszabbak is, mert maga amúgy a módszertanon túl sokat nem változott, tehát ugyanaz a gondolkodás van mögötte. Amikor indult, akkor a cég... Várjál, akkor a módszertanról, hogy mi is maga a módszertan, ugye? Hogy azért egy alapot azért adjunk. Tehát igazából két fő csoportja, most már újban 3 is, tehát hogy van folyamat FMEA, amikor egy gyártó folyamatot elemzünk, illetve van termék FMEA, amikor a termék dizájnjában rejlő kockázatokat vizsgáljuk meg. Tehát ez a két alapvető dolog. Azt gondolom, a legtöbb embernek a folyamat FMEA-ról van ismeret, illetve gyakorlata, de mindkét módszer egyébként együtt indult. Nagyon nagy változások nem lettek. Azt gondolom, hogy a 2019-es kézikönyvvel most sokkal jobb lett. Ez volt az elején azért is, mert mondjam, mutatom az a könyvet, tehát a kék és narancsárga szín, ez azt jelzi, hogy a kék volt az AIAG-nak az FMEA könyve, egyébként ez volt az első, majd a FAUDIA 4-esben kicsit más módszere grafikusabban indította, és akkor ez 2 iskola volt, ami megbonyolította a dolgot, most viszont már csak egy módszertanunk van. De maga nem változott. Akik komolyan vették, azok régen is jól csinálták, akiknek pedig csak egy muszáj feladat, azok ma is és mindig küzdeni fognak vele. FMEA gyakorlatilag, hogyha egy pár szót tudna valaki mondani azok kedvéért, akik nincsenek benne a napi gyakorlatban, de szokták hallani, hogy FMEA így, FMEA úgy, úristen, már megint FMEA értekezletre kell mennem, nincs időm, mert FMEA-zom. Mi is ez az FMEA? Tehát maga mi az alapkoncepció? Maga az FMEA egy kockázatelemzés. Arról szól az egész elemzés, hogy melyek lehetnek azok a lehetséges hibák, amelyek egy terméknek a létrehozásánál, terméknek a megtervezésénél, illetve a termék legyártása során előfordulhatnak. Itt minden olyan apró dolgot figyelembe kell venni, ami elméletileg előfordulhat.
Nagyon kicsi a valószínűség annak, hogy egy hiba mondjuk előforduljon, de figyelembe vesszük a tervezésnél, illetve a folyamatnak a megtervezésénél azért, hogy ez már ne legyen ismeretlen a számunkra, amikor már megtörténik maga a terméknek például a gyártása. Itt szoktam mondani, hogy tényleg mindenki megértse, hogy van az a magyar közmondás, hogy addig jár a korsó a kútra, tehát nagyon sok gyakorlatunk van, amiben bízunk, ez jól működik, meg betanítottuk a dolgozókat, és valójában nem tudjuk igazából jól kezelni, hogy mi az, ami a jövőben bekövetkezhet. És talán ezért van az, hogyha elmegyünk egy gyárba, a 8D-ről nagyon komoly ismeretek vannak, hiszen van egy reklamációnk, van egy probléma, amit a vevő reklamált, határidővel, költségekkel, de nehezen tudjuk preventíven azt kezelni, hogy hogyan tudunk egy akár ismert, vagy közben feltárt hibát a jövőben kezelni, és azt jelenti talán a kockázatmenedzsment, hogy a hibákat megfelelő szinten tudjuk csökkenteni, vagy éppen elkerülni. Hogy pontosan hogy lehet? Tehát, hogy mondjuk, hogy azonosítunk egy hiba lehetőséget. Mondjatok egy példát, bármit. Tehát szerintem tipikus példa, bocsánat, hogy a dolgozónak mondjuk 4 darab csavart kellene beszerelnie egy alkatrészbe, és akkor csak 3-at szerel be. Annak ellenére egyébként, hogy már hónapok óta minden nap berakta 4-et, de lesz egy olyan pillanat, amikor csak 3-at fog beszerelni, és hiába nem történt akár vele sem, tehát így szokták mondani, hogy kicsit mint a Murphy-ben, hogy ami bekövetkezhet, az a mi gondolkodásunkhoz be is fog következni. Jó, tök jó. Tegyük be, hogy 4 csavar helyett 3-at csavaroz. És akkor most identifikáltuk a problémát. So what? Mi a következő lépés akkor? Szóval ebben az esetben, hogyha van nekünk egy olyan folyamatunk, ahol be kell hajtani 4 csavart, de ebből csak 3-nak a behajtása valósult meg, akkor ugye meg kell nézni azt, hogy mi okozhatta ezt a hibát egyik oldalról, másik oldalról, mi lehet a hatása ennek a hibának. Ezt a 3-as tagozódást az FMA készítés során végig fenn kell tartani. Bármilyen típusú FMA-ról beszélek, ez a 3-as tagozódás végig megvan mind a 2 típus FMA-ban. Azt mondtad, hogy mi okozhatja, és milyen hatása van, ez 2, mi a harmadik? Hát maga, hogy hiányzik a mód. Ja, hiba mód. Aha. Igen. Tehát, hogy hiányzik az egy csavar, mert csak 3 került behajtásra, ő került a fókuszba, ő került a vizsgálatomnak a középpontjába. Aha. És meg kell néznem, hogy mi okozza, és mi lesz a hatása. Az okokat úgy bontom szét, hogy megnézem, lehet-e emberi vonatkozású oka, lehet-e gépi vonatkozású oka, anyagi vagy környezetre visszavezethető oka. Ezt a okelemzést, ezt nem csak az iparban lehet használni, a való életben bárki használhatja, mert probléma megoldásra, és probléma mindenhol van, tökéletesen jó. Igen, bizonyára, amikor otthon egy ilyen hibaelemzést elsütsz, akkor bizonyára igen, nagyon szeretnek téged, nem? Tehát... Egyébként megint visszakanyarodnék a 8D-re, tehát a 8D-nek a D4 gyökérok elemzésnél, hogy mit csinálunk, akik jól csinálják, készítenek egy isikavát, vagy halszák a diagramotok, ugyanazt csinálják, ugyanazokkal a tényezőket vizsgálják, hogy ember, gép. Meg tudtak kérdezni, hogy miért nem a módszert, vagy ezt szoktuk mondani, hogy annyira magas szinten van az FMEA, hogy a módszer az majd később, hiszen még csak a folyamat tervet fogjuk elemezni, tehát majd abból származik a kontrollplán és a munkautasítás, tehát a módszer még mindig a kezünkben van, tehát azt nem tartjuk így alapból kockázatosnak. Más kérdés, mondjuk egy 8D után vizsgáljuk meg. A módszer alatt most pontosan mit értesz? Hogy, magát például a folyamatnak a lefutását, tehát egy munkautasítás, igen, így van, igen, például. Vagy egyébként egy design FMEA-nál nyilván a tervben, hogy kapcsoltuk össze például az interfészeket, vagy mondjuk például a tűréseket, a tűrésláncot, igen, hogy hozunk össze, tehát körülbelül ezt így kell látni. Jó, megvan. Most nem akarok, lehet, hogy rossz szavakat használok, mert ugye én csak messziről ugatom ezt a témát, de azonosítottuk akkor a... Hibamód, hibaok, hibahatás. Igen, ezt a 3-at,
És akkor mi van? Mi a következő? Amikor megtaláltuk a lehetséges okozókat, akkor a okozókra valamiféle intézkedéseket kell hozni. Az intézkedéseket két csoportba tudjuk sorolni. Az egyik a megelőző intézkedések, a másik pedig a felfedező intézkedések, vagy detektáló intézkedések. Magyarul olyan megoldásokat kell találnunk arra vonatkozóan, hogy ez a csavarozás mindig, vagy az esetek lehető legnagyobb részében hiba nélkül fusson le, ami biztosítja azt, hogy ezáltal a legkevesebb selejtem termelődik, és a leghamarabb megtörténik ennek a folyamatnak a lefutása. Ezáltal a taktidőm teljes egészében meg fog felelni az elvárásoknak. Ezáltal ez az egész elemzés arra irányul, hogy minél kevesebb pénzbe kerüljön, tehát pénzt lehet megspórolni egy megfelelően kidolgozott elemzéssel. Talán itt elmondanám, hogy mi is a különbség egyébként a megelőző és az észlelő között, mert nagyon sokan azt gondolják, hogy ez például egy technikai megoldás. Tehát, hogy van egy kamera, mindenki azt gondolja, hogy az egy észlelő, hogy majd a kamera látja, pedig a határ nagyon egyszerű. Minden, amit a hiba bekövetkezése előtt teszünk, az megelőző. És minden, amit utána, az pedig észlelő, és ebből szerintem mindenki érti, hogy amikor az észlelésről beszélünk, a hiba fellépett. Így van. Tehát, és most ugye itt megint jön a preventív gondolkodás, hogy úgy kell nekünk egyébként ilyen intézkedéseket hozni, hogy a hiba ne lépjen föl, tehát minden preventívet az elején kell, mielőtt a hiba bekövetkezne, mert utána már nyilván azt fogjuk észlelni, tehát az annak a valószínűsége, hogy egy bekövetkezett hibát milyen eséllyel találunk meg. Ha egyszerűen szeretnénk megfogalmazni, a selejt lesz az, ami elválasztja a két dolgot. Van selejtdarabom, vagy nincs. Ha nincs selejtdarabom, és az intézkedés előtte hatékony, akkor megelőzésről beszélek. Ha a selejtdarab már létezik, és az intézkedésem akkor hatékony, akkor már detektálásról fogok beszélni. Itt hozzátennék egy ilyen tipikus hibát, ez nem csak az FMEA-ban, hanem 8D-ban is tipikus, hogy sokan azt gondolják, hogy van egy hiba, és arra kell hozni egy intézkedést. De való életben is általában ilyen intézkedés kombókat hozunk, tehát sokszor intézkedés csoportokat, tehát vizuális valami segédlet, átalakítjuk a sort, javítunk az eszközökön, tehát az egy nagy tévedés sokszor, hogy egy hiba, egy intézkedés, és sokszor ugye itt bukik meg például egy ilyen Excel-es módszernél, hogy egy sorba egyet írnak be, így nehéz kezelni, tehát általában, mint a való életben az intézkedéseknek a kombóját szoktuk összeállítani. Én egyébként ilyen példát szoktam hozni, hogy ahhoz, hogy ne törjenek be a lakásunkba, hogyha már valaki kitesz egy riasztót, a riasztó látszólag detektál, hiszen egy szenzor érzékeli, hogy valaki megjelenik, de a tapasztalatok azt mutatják, az én biztonsági cégeknél is, nyilván ahol riasztó van, az prevenció is, hiszen oda csak az fog bemenni, aki minden kockázatot bevállal, tehát kicsit úgy ezekből is lehet látni, és akkor mondjuk van kerítés, meg bezárjuk az ajtót, tehát egy csomó intézkedést teszünk tulajdonképpen, hogy ez a negatív esemény ne következzen be, tehát nem csak egy intézkedésről beszélünk. És hát nyilván, ahogy mondtad is, sokkal olcsóbb preventíven, mint a detektálás, ugye? Olcsóbb, de ezt teszi nehézzé, hiszen a vevői reklamációt, illetve a selejtet, azt jól tudjuk mérni. Nagyszerű diagramjaink vannak erről, kimutatás, mennyi reklamáció volt, hogy állunk, viszont azokat a költségeket, amiket elkerültünk, azokat nagyon nehéz mérni, hiszen az nem következtek be. Az azt fogja jelenteni, hogy mondjuk az következő évi veszteségünk 20%-kal csökkent például, az egy jól mérhető, de nem aznap, mint mikor egy selejtet rögtön meg tudok mérni.